Sziasztok! László Barnabás vagyok az eHajó Centertől. A mai nap egy spanyol gyártót, a De Antoniót fogunk megnézni, ami a Balatonon amúgy egyre népszerűbb elektromos hajó márka. Ez nem véletlen, ugyanis elképesztő térkihasználása van a De Antonio hajóknak. Ez a legkisebb E23-astól egészen a D50-esig. Alapvetően az összes De Antonio modellre igaz, de erre a D28-as modellre is igaz, hogy egy rejtett külmotoros megoldást alkalmaznak. Itt látható az 50 kW-os nagy teljesítményű külmotor. Az első számú szempontja a könnyen hozzáférhetőség, valamint a szervizelés. De nem másodlagos szempont az se, hogy ki lehet menni vele az egészen sekély vizekbe, teljesen fel lehet trimmelni a hátulját, tehát hogyha az ember a déli parton szeretné használni a hajót, akkor is könnyen kijöhet szinte bármeddig. Ugye a D28-as modellen vagyunk, ami a második modell a skálán alulról nézve, ugye E23, D28, D32, D36, D42, D50 és most érkezik a D60-as is. Ez egy tökéletes balatoni méret, és mindjárt meg is mutatom, hogy miért. De előtte kitérnék egy kicsikét a színére. Ez több De Antonio hajón is megtalálható ez a szín, lehet így konfigurálni. Rengetegféle színben lehet kérni, mind a hajótestet is. Ez most az úgynevezett Dusty Grey szürke hajótest, valamint ez a Teal Orange nevezetű kárpit, ami amúgy egy steppelt kárpit. Hogyha megnézitek a hajót, akkor azt veszitek észre, hogy mindenhol, és ez alapvetően az összes De Antonióra igaz, hogy egy hatalmas kifekvő felület van hátul a hajón. Van egy társalgó rész, amit meg is mutatok, hogy hogy néz ki. Itt van a vezetőállása a hajónak. Hogyha szeretnénk a vezetőállásban lenni, és nézni az utat, akkor ezt itt megtehetjük, de hogyha szeretnénk összeülni, akkor ezt itt megfordítjuk, és akkor egyből kapunk egy egymással szemben lévő kis társalgó részt. Ez egy softtopos verzió, ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen van egy ilyen acéltartó szerkezete, egy bimini ponyvája, amit még meg is hosszabbítható, tehát van egy eleme, egy kiegészítő eleme, amivel teljesen a hátsó napozó fölé is meg lehet hosszabbítani az árnyékolást, úgyhogy az azt jelenti, hogy innentől teljesen hátra árnyékba tud lenni a tulajdonos és a családja vagy a barátai. A hajón rengeteg tárolási lehetőség van, mint például itt ezt az egészet fel lehet hajtani, ezt az üléssort, kapunk egy tárolót, és van még egy réteg alatta, ahogyan be lehet menni a hajónak a motorterjébe, ott is tulajdonképpen még pár elektromos roller, meg mentőmellények, kötelező felszerelések bőségesen elférnek a hajóba. Itt megérkezünk a kokpit részhez, a kapitányi álláshoz. Láthatjátok, hogy színrád rendszerrel működik a hajó. Itt egy teljesen a Torqeedo alaprendszerével és a De Antonio színrádra fejlesztett rendszerével össze van konfigurálva. Tulajdonképpen az egész motorrendszert, az állapot visszajelzést, a sebességet, a fordulatszámot, az akkumulátor töltöttséget, minden tulajdonképpen erről a kijelzőről tudtok leolvasni, valamint természetesen mindemellett a navigáció is ott van, meg a más egyebek, a mélység, a vízhőmérséklet, stb. A kapcsoló gombjai itt vannak a hajónak, ahol a navigációs fényeket, hangulatfényeket, vízszivattyút és a horgonyt tudjátok kezelni. A hajóban található még egy orrsugárkormány a könnyű manőverezéshez, ami amúgy alapból könnyű, mert ugye egy aktív hajtásos hajóban vagyunk, valamint a Fusion hangrendszernek a fejegysége. Ő pedig a Torqeedo-nak maga az irányváltókarja lesz, ez egy teljesen elektromos váltókar, ebbe is van egy kijelző, annál le tudjátok olvasni az adatokat. Itt pedig amúgy a víztartánynak a szintmérőjét látjátok. Tároló lehetőség ezek alatt, az első sor pad alatt is van, valamint itt találjátok a főkapcsolótáblát, ami teljesen el van szigetelve a víztől, és akkor megmutatom nektek a hűtőszekrényt is, az pedig itt van a másik oldalt a padok alatt, és akkor, hogyha még mindez nem lenne elég, a De Antonio nagyon-nagyon jól kialakította a helyet a mosdónak. Egy teljes értékű mosdót találunk itt bent, amihez egy ilyen lépcsőn lehet bemenni. Nagyon-nagyon szép faburkolatú mosdót látunk tükörrel, csapteleppel, valamint zuhanyzó fejjel.
valamint egy elektronikus WC-t, ami teljesen úgy működik, mint az otthoni mosdó. Ezt a hölgyek nagyon-nagyon fogják szeretni. És hogyha még mindez nem lenne elég, van opcionálisan a De Antonio D28-akban egy rendelhető kis mini kabinka, ami pont arra szolgál, hogy itt ezt a részt, az első napozó alatti részbe még be lehet bújni, ezt majd a vágóképeken látni fogjátok, be lehet bújni, és két fő kényelmesen el tud szundítani egyet. Menjünk a hajónak az orrába, mert itt is egy teljesen új élettér nyílik meg. Amit most láttok, kifekvővé van alakítva ez a rész, tulajdonképpen elfértek ketten, hárman, lehet társasozni, napozni, bármit csinálni. Viszont van még egy funkciója ennek. Ezt a részt fel lehet emelni, és tulajdonképpen egy körbeülhető, U alakban körbeülhető asztallá lehet alakítani a hajót, ezzel még egy teljes életteret létrehozva a hajón. Ha bármilyen kérdésetek van, elhajócenter.hu, és keressetek bizalommal.